Szia Ernő, ne haragudj rám, hogy megint készítettem egy ilyen monológot, de tudnod kell, hogy mennyire szeretlek, és hogy mennyire fontos vagy nekem. Az utóbbi napokban nagyon rossz volt hallani azt, hogy te hogy látod ezt az egészet. Én elfogadom azt, hogy még nem szeretsz, és mondtam, nem is az a lényeg, hogy szerelmes legyél, csak arra kérlek, hogy legyél az enyém, és adj egy esélyt magadnak, hogy te is boldog lehess. Adj egy esélyt azért, hogy be tudjam bizonyítani, hogy milyen fontos vagy nekem. Mert hidd el nekem, számomra te jelented mindent, az egész életemet, mindenemet te jelentesz, az, hogy vagy nekem, és boldog tudok lenni, mert hidd el, hogy nagyon szeretnék boldog lenni, mert számomra most már csak tényleg te érted, és nem kívánok semmi olyat, ami neked rossz lenne, csak egyet kérek, hogy bízzál bennem, és hidd el nekem, hogy nagyon szeretlek, mint ember, és nem tudok elfelejteni, akárhányszor nem vagy itt velem, mindig csak te rád nézek, a te képeidet nézem, és nem tudok egyszerűen aludni sem, nem tudok mit csinálni, mert nagyon szeretlek, és nagyon fontos vagy. Az a 2 hét, amit itt eltöltöttél számomra, olyan emlékeket adott, és olyan emlékeket nyújt, hogy egyszerűen nem tudok anélkül semmit csinálni, mert úgy érzem, jól van, akkor érzem magam boldognak, ha velem vagy. Kérlek szépen, ne hagyjál el engem, mert örökké szeretni foglak, és örökké emlékezni fogok rád. Örökké tudni fogom azt, hogy van valahol egy srác. Bármi is történjen, aki miatt talán abban a 2 hétben, szűk 2 hétben boldog voltam, és nem kaptam még ilyet egyetlen egy páromtól se, senkitől nem kaptam meg azt, amit te tudtál nekem nyújtani. És soha nem fogom elfelejteni azt, hogy amikor sütöttél nekem süteményt, hazamentem, az annyira jól esett, és annyira jó volt, hogy azt éreztem, hogy törődnek velem, és van miért élnem, hazamenni, van az, hogy nem az üresség vár, hanem volt valaki velem, és valamikor majd talán egyszer szerelmes leszel belém, és majd megérzed azt, hogy milyen fontos is az, hogyha valakivel törődnek, foglalkoznak, nem szeretnének elhagyni, de számomra nagyon fontos vagy, és többet jelentesz bárkinél, bármelyik ismerősönél többet jelentesz. Nagyon szeretnélek tégedet megtartani, megígérem neked, megpróbálok mindenben olyan lenni, amilyennek szeretnéd, csak egyet kérek, hogy légy szíves, legyél az enyém, mert én abba belehalok, és én nem akarok belehalni abba, hogy mennyire fontos vagy nekem, mert én nem csak megjátszom a szerelmemet, hanem nagyon szeretek, és nem akarom, hogy azt hitt, hogy olyan vagyok, mint az összes többi, nem tudnék olyan lenni, főleg nem veled, mert annyira szeretlek, hogy el sem tudod gondolni, hogy milyen fontos vagy nekem. Kérlek szépen, elnöke, ne hagyjál el, és bízzál bennem, mert nagyon fontos vagy. Csak azt kérem tőled, hogy adj nekem, bizonyítsam be, és megváltozok. Bármilyen kis a problémám szólsz, ami nem tetszik, változtatni fogok rajta. Én azt hittem mindig, hogy arra vágysz, hogy tényleg valaki foglalkozzon veled, törődjön veled, és ne csak azt megszél legyen veled, hanem hogy tényleg szeressen és boldog legyél. Most úgy érzem, hogy megadtam neked ezeket, és nem tudom azt eldönteni, hogy most akkor mi nem jó, vagy mi a probléma velem, mert én úgy érzem, hogy megpróbálok mindent megadni neked, csak arra kérlek, hogy ne hagyjál el, meg fogod látni, hogy boldog leszel, elmegyünk mindenfele bulizni, olyanok leszünk, mint 2 gyerek, el fogunk menni, és jól fogjuk érezni magunkat, nem leszel egyedül, sosem leszel, sosem fogod azt érezni meg, ez biztos, hogy nem szeretlek, és hogy nem foglalkozom veled. Csak nagyon szépen kérlek, ne hagyj el, és ne ismerkedjél, mert nagyon szeretlek. Nem tudom, hogy fejezzem ki ezt neked, de rettenetesen fáj szívem és bölcsödömről,
akkor arra gondolok, hogy esetleg mással vagy, mert én abban nagyon belehalok. Annyira szeretlek, kicsim, hogy nem tudlak elfelejteni. Kérlek szépen, ne hagyj el. Nem leszek erőszakos, nem leszek akaratos. Tényleg nem, csak arra kérlek, hogy maradj az enyém, mert számomra te vagy mindenem, kérlek szépen. Nagyon szeretlek, soha nem felejtelek el. Soha nem fogom azt a pillanatokat elfelejteni, amíg együtt voltunk és velem voltál. Mert nagyon szeretlek, örökké, bármi történjen is veled, jóban, rosszban, betegségben, veled leszek, melletted leszek, ha kell ápollak, soha nem foglak magadra hagyni, és mindent megteszek, hogy jól érezd magad, és jó legyen neked, boldog legyél, ne szenvedjél. Nagyon szeretlek, Ernő, kérlek szépen, adj egy kis időt magadnak, és adj lehetőséget, hogy meglásd te is, hogy jó lesz ez a kapcsolat. Nagyon szeretlek, soha nem szeretnélek elhagyni, elfelejteni, mert abba belehalok. Kérlek szépen, ne hagyj el, Ernő. Nagyon szeretlek, soha nem foglak elfelejteni. Te vagy mindenem az életem. Nagyon szeretlek, Ernő. Szia!